Sziasztok! Sziasztok! Ez itt a Dead Island játék, Márk vagyok. Azért ezt a játékot választottam, mert igen sok fórumon mondanak róla rosszat, és próbálnak rajta javítani a készítők. Let's hope there's something useful. Mert a Techland igen elkezdett foglalkozni a zombis játékokkal, ugyanis van rá kereslet, és meg szeretném mutatni, hogy milyen hibákat javítottak ki, meg milyen hibákat mondtak, hogy kijavítanak, amit nem javítottak ki. És azt fogom most nektek megmutatni. Bejöttem direkt egy olyan helyre, mert az egész játék nyitott, mint például a GTA, hogy mehetsz amerre látsz. De bejöttem egy szállodába a játékon belül. Itt sok az ajtó, fal, amiben beleszorulhatnak a zombik, és látni lehet a hibákat. Úgyhogy itt pont meg tudom mutatni. Ez egy főbb zombi, ami nem egyszerű kinyírni, mert ahányszor közel megyek hozzá. Na most itt volt egy hiba, azért szakadtam meg, mert fogta és elesett magától a zombi. A fej széttaposást azt kijavították elég rendesen, mert spriccol belőle a vér, és nem átlép a fején, hanem belelép a fejébe, mint ha rill lenne, bár nem tudom milyen lehet rillen. Aztán keresünk egy zombit, amit meg tudunk ütni fal mellett, megnézzük azt a hibát is. Aztán megmutatom, hogy én hogy játszok. De először keresünk hibákat. Ami most eddig nem nagyon volt, az meg elvileg jó. Sziasztok! Itt van pár zombi, és hiba is úgy látom. Ezt most pont meg tudom mutatni nektek. Itt ugye bele... Hopp. Vagy nem hagyták. De ő meg tudom mutatni. Itt nem lóg bele a keze a falba. Régen ezek belelógtak, viszont egymásba a zombik, ahogy egymásra esnek, nem egy kupac lesz, hanem egymást fedik le. Ami nem annyira élethű. De attól még a játék igen nagy élményt ad, úgyhogy nem igazán értem, hogy miért nem tetszik az embereknek. De ahhoz képest, hogy nem tetszik, igen jó eladásuk volt. Plusz a Techland az nem hiszem, hogy csinálna ennyi játékot, ha nem érné meg nekik. Meg venne fel a vállalkozó cégeket, hogy csinálják az összekötő történetekhez a játékokat. Mert ugye itt vagyunk Banoi szigetén, ott játszódik a játék, és nem igazán tudjuk, mikor megjelenik, hogy miért lettek itt zombik, vagy mi történt. És miközben még a játékot végig se játszották az emberek, már kiadtak egy kiegészítőt hozzá, a Riptide-ot. És... pillanat. Nem lehet látni semmit, mert nem kapcsolom fel a lámpát. Sok itt a zombi. Meg fogok halni. De nem fogok meghalni. És nem haltam meg. De tényleg sok itt a zombi. Ez is valami javítás lehet, mert eddig nem volt ennyi. Vagy ha ezt javításnak lehet hívni. Összegyűjtöm őket egy kupacba. Úgy könnyebb átlátni, hogy hol vannak. Most mutatok egy kézlevágást mondjuk, ami nem lesz jól megcsinálva. Szerintem. Vágjuk a fejét a zombinak, megnézzük azt is. Hát a fejére célzunk. Az egész jól meg lett csinálva. Ez meg egy halott zombi volt, ami felállt. Ez most hülyén hangzik, de lement az élete, és úgy állt fel, aminek nem szabadott volna. Aztán mindjárt megpróbálok innen kijutni, mert itt tényleg igen sok a bug, és mutatnék olyan részt, amit tényleg kijavítottak. Mert ugye azért mutatom. Pillanatra oda nézek, már ütnek, meglátjátok. Rengeteg zombit raktak bele így pluszba.
szóljon. Na ilyen hibát például még nem is láttam, hogy vagy lehet ezt hibának nevezni. Túlrakott azon a részen, amit át kellett volna vinni, mert meghaltam. És sokkal előrébb rakott. Akkor jó meghalni, hogy gyorsabban haladjak, vagy ez hogy megy? Nem tudom. Na nézzük, ez a futós zombi itt elég gyorsan fog szaladni felénk, és megnézzük, hogy beszorul-e a csövekbe, amik mellette vannak. Megint egy fejtaposást látunk. Na hol a zombi? Most nincsen zombi. Ott jönnek, nézzük meg, hogy beleragadnak-e a gázcsövekbe. Beleszaladgálnak. De van egy ilyen bónusz, hogy... Te mit járkálsz? Van egy ilyen bónusz, hogy el lehet törni majdnem minden végtagjukat külön-külön. Javítunk egy fegyvert, mert elhasználódik, amennyi zombi van. Ez mi volt? Ó, de kényelmes. Nem volt rossz ötlet. Közben javítjuk a fegyvert. Alkotás. Nincsenek nálunk alkatrészek. Nem is alkatrész nincs, hanem minden fegyver fel van fejlesztve. Na most kinyitom ezt az ajtót. Tele lesz minden zombikkal. Itt egy uszoda van. Kinyitom itt nektek az uszodát, és megnézzük, mennyi zombi van. És van pár. Menni. Én azt szoktam csinálni, hogy futok egy kört, mivel igen sokan vannak, és akkor egy kupacba szaladnak. Na, nézzük, úszó lették. Ez elég mínusz. Látjátok, ez a víz alatt vagyok, és fentről elég szépen meg van csinálva a víz, de hogyha ledőlsz alá, akkor olyan, mintha nem is a víz alatt lennél, hanem lenne feletted egy jégréteg, vagy én nem is tudom, hogy mondjam. Persze, a medence közepén mutatom meg azt, hogy ne halljatok meg. Egész jó pirosra festettük a kék medencét. Dizájnosabb. Én azt szoktam a zombikat, akik nem látnak, hogy rájuk világítok az elemlámpával. Mondanám, hogy melyik gombot nyomjátok, de én magamnak átállítottam, úgyhogy teljesen mindegy. De az olyan zombikat, akik nem vesznek észre, így az elemlámpával tudsz csalogatni. Amit sokan nem tudnak a játékról, hogyha suhintasz, mármint úgy, mintha realbe játszanál így a baseballütővel, hogy innen elhúzod, akkor rendesen el lehet kasszálni őket, meg nagyobbat üt vele. De ezt semmiféle leírás nem mondja. Bár nem igazán sokan olvasnak leírásokat, ugye? Én sem úgy vettem észre. Különböző kiegészítőket rakok a fegyverre, mert nem szeretek sima fegyverrel menni, bár így gyorsabban romlanak el a fegyverek, hogyha tuningolod őket. Ez szerintem egy hülyeség, mert azért, mert egy baseballütőbe szögeket ver, attól nem fog hamarabb eltörni a nyele. De a játék szerint igen. Aztán mindjárt kijutunk. Reméljük innen, miért nem szeretnék meghalni. De az édes kevés. Viszont vannak képességeink, amiket skillezni lehet, ugye? És nekünk az a képességünk, hogy az úzó fegyverek, baseballütők, kalapácsok, akkor hosszabb botok, meg mi van még, mindjárt megnézem. Olyan baseballütő, amiben én például raktam egy körfűrészt. Hát azoknak se kéne könnyebben romlania. Bár igazából egy ilyen körfűrész beleragadna az első emberbe. Nem mindegy, hogy melyik fegyvert tuningoljátok, mert attól, hogy van tuning, és felfejlesztitek a fegyvert, hogyha olyan fegyvert fejlesztetek fel, amit a játék elején vettetek fel, akkor hiába
fejleszted át drágán, gyengébb lesz. De most megint tovább rakott a nehéz résznél amúgy. Meghaltam. És sokkal előrébb berakott. Ahova menni kellett volna. Ez szép volt. Betörte a fejével az üveget. Bár amennyi üveg van, ez teljesen fölösleges javításnak tűnik nekem, mert alig van a játékban olyan hely, ahol így be lehet törni az üvegeket ezen a szállodán kívül, amit igen jól megcsináltak, mert a játék is itt indul. Sietnem kell kifele, mert sok a zombi. Haladni kell. Ha futok, gyorsabban fáradok és nem tudok ütni, úgyhogy próbálom őket kerülgetni. Mert az XP-t én nem úgy szedem, hogy a zombikat ölöm, hanem a Fury-val, ami a képességünk, a főbb képessége. Ennek a Sam Beep karakternek az a főbb képessége, hogy ököllel vérszemet kap a pali, és szétkaszabol mindenkit. Most adunk egy inzulint ennek az őrnek, aki itt van a szállodába, és aztán ő nekünk ad egy cserébe valamit, amivel ki tudunk jutni a szállodából. Ezekkel se foglalkozunk, de nem zártam be magam mögött az ajtókat, úgyhogy azért, mert ott hagytam a zombikat, azok szép lassan majd utolérnek. Azon se kell majd meglepődni. Meg tudom mutatni a Fury-t, mert hogy beszéltem róla, most gyűlt össze. Itt a Fury. Itt az inzulin a parasztnak. Ezzel kell visszaszaladni 22 méterre. Megyünk is, ugye mindenhol zombik, mert mindenhol meghagytuk őket, de ha bezárjátok az ajtót, nem tudnak utánatok jönni. Jó, más hibákat, hogy tovább a következő részben nézzünk. Jó, 12 perc. Jó, pont oda vittem amúgy. Megkapta az inzulint a barátunk. És most ideadta nekünk a kártyát, amivel már innen ki lehet majd jutni a szállodából.